Eszter lányai vagyunk, és a Bánffyhunyadi Oktávián Góga elméleti liceum 10. osztályából jelentkezünk. Kísérletünk címe praktikus dugóhúzó. Kellékek, egy nájlonzacskó, egy üveg, boros üveg, és benne egy parafadugó. Bizonyára mindjárt jártatok már úgy, hogy benne maradt a palackban a parafadugó, és nem tudtatok vele mit kezdeni. Ugye, ha így csinálunk, nem jön ki. Ennek az a magyarázata, hogy a parafadugó és az üveg közti tapadási súrlódás nagyon nagy. Ennek következtében találtunk egy megoldást, mégpedig egy nájlonzacskó segítségével fogjuk kiszedni. Lássuk, hogyan működik. Először is összetekerjük a nájlonzacskót, vagy használhattok rossz kendőt is akár. Tölcsén alakul a formájuk, majd az üveg száján bedugjuk. Ez a feladat igényel egy kicsi kézügyességet is, és türelmet is azért. Majd miután ezzel meg vagyunk, megpróbáljuk beleügyeskedni a tölcsér szájába a parafadugót, és egy hirtelen kézmozdulattal kirántjuk azt. Tadám! És a parafadugó ki is jött. Ennek pedig az a magyarázata, hogy a nájlonzacskónak csúszósabb a felülete, és lecsökkent a tapadási súrlódás az üveg és a nájlon között. Köszönjük a figyelmet! A videót készítette Kalló Elizabeth, Rácz Vivian, Bálint Orsolya, és ne feledkezzünk meg osztálytársunkról, Kudor Gyöngyvéről, aki a kamera túlsó oldaláról segítette kísérletünket. Sziasztok!